Sziasztok, üdv mindenkinek! Ez itt az Analóg Motográf YouTube csatorna. És hát elérkezett a téli időszámítás. Most már 2025. január van. És hát a téli időszakban elég sokat álmodozunk, meg nézegetünk hirdetéseket. És hát velem is ez történt most. De ezúttal nem motorokat nézegettem, hanem a motoros barátaimmal beszélgettünk Saab 900-asokról. Nekem ugyanis az nagy álmom, hogy egyszer birtokoljak egy olyat. És hát meg is néztem a használt autón az aktuális kínálatot, és az egyik hirdetésnél megnéztem a további hirdetéseket, és találtam egy kis autót, amit 150 000 forintért hirdetnek. Ez még karácsony előtt volt, és nem hagyott nyugodni a dolog, és abban bíztam, hogy valaki elviszi előlem. De hát sajnos nem így alakult, mint látjátok. Igen, parancsolom. Elérhető még akkor az autó. Elérhető. Mit lehet tudni róla? Tudom, hogy nagyon olcsón árul, de hogy mennyire van egyben az alja, vagy mik a fő buktatói? Ja, az alja egyben van, azt meg lett csinálva a vizsgára. Jónak is jó, tehát öröm vele menni tényleg. Aha. Kívülről nem egy szépség, mert ilyen lakótergés, meg belejavítás, meg... Az engem nem zavar. Igazából nekem egy ilyen projektautónak kéne, de akkor így, mit tudom, azt néztem, hogy szeptemberig van érvényes műszaki, mondjuk jelen állapotában le tudna megint műszakizni, ha úgy van esetleg? Igen, mert ráadásul mindegy, attól vettem, aki megcsinálta rendesen azért, mert itt volt ezzel valami, hogy a rendőröket sem megállították, és akkor nem volt ott semmi, és akkor... és akkor valami jegyzőkönyvet is vettek föl, hogy ilyen állapota, meg olyan állapot, és meg kellett csinálnia tényleg. Aha. Ki kellett hegeszteni a problémás részeket. És így ment át vizsgálni tényleg normálisan. Szóval vettem egy projektautót így a térre, és az a baj, hogy nagy szerelemben vagyok per pillanat. Egészen Érdig mentem ezért az autóért, szóval nem olyan messze. És most már lelövöm a poént, hogy ez az autó, amiben ülünk, egy Renault 11-es 1987-ből. És hát kérdezhetitek, hogy 150 000 forintért mit kap az ember manapság. De hát most erről fog szólni ez a videósorozat, ugyanis ebbe a projektbe most nagyjából beletervezek vágni. Nem tervezek OT-ra menni, ugyanis ez egy olyan autó per pillanat, amit nem hiszem, hogy érdemes megmenteni. Ez egy olyan autó, amit használni kell, amíg kap műszakit, aztán szépen elengedni a kezét. Sajnos nem nagyon volt gazdája ennek az autónak. Egy kereskedőtől vettem, előtte pedig a kereskedőnek egy barátja használta, nem tudom meddig, és hát olyan állapotban is van. A kocsinak a legnagyobb értéke amúgy, hogy van rajta műszaki 2025. szeptemberéig, és a motorja nagyon jó. Sem az olajat nem eszi, sem a vizet nem fogyasztja, nem melegszik egyáltalán, és baromi jó erőben van. Így érzetre simán legyorsulja a mai Euro X23 besorolású szívóbenzineseket. Nagyon jól megy, ez egy karbis motor, Márk barátommal mentünk el ezért a kocsiért, és ő sokkal jobban ért az autókhoz, meg úgy amúgy a szereléshez, mint én, és gyorsan állítottunk is egy alapjáratot, és már ez sokat segített az autónak. Megy a benzin néha, nem? Aha. Ja. Alakul. Most így első körben, ami a legfontosabb lenne, az egy karbitisztítás. Mert stabil az alapjárat, de olyan, mintha el lenne szennyeződve, mert
mégsem egyenletes. Szóval, ha áll a kocsi, akkor időnként hallatszik, hogy több benzint fecskendez be, és elég periódikus a dolog, szóval az alapjárat valahogy így néz ki, hogy így gyorsan szemléltetve a dolgot, így tudnám előadni. Szóval kéne rá egy karbitisztítás első körben, 4 új gumi, vagy legalábbis sokkal újabbak, mint amik most fönt vannak, ugyanis 2013-as gumik vannak rajta, amik hát olyan állapotban is vannak. Fék van alatta, valószínűleg rozsdás, mert elég zajos, lehet, hogy következő körben kéne rá 4 új fék is, illetve hát a karosszéria az meglepően egyben van. Én úgy álltam hozzá ez a kocsihoz, hogy 100%-ig biztos voltam benne, hogy be van ázva valahol, hogy ilyen olcsó. És nincs beázva, viszont helyette van minden más gondja sajnos, de alapvetően egy mindennapi használatra teljesen alkalmas autó, ami megdöbbentő ennyi pénzért. És tudom, hogy ennyi pénzért simán lehet kifogni Suzuki Swiftet, Skoda Feliciát, egyéb ilyen munkásautónak használt kocsikat, de én sosem rajongtam ezekért az autókért. Én mindig imádtam a 70-es, 80-as évek francia autóit, és hogyha megnézitek a hirdető oldalakat, ennyi pénzért már sehol semmit nem kapsz, még csak lepukkantat sem. Ezért éreztem úgy, amikor elmentem megnézni, hogy ezt el kell hozni, még hogy csak egy fél évig is fogom használni a műszakiig, de szükségem van erre az élményre, hogy birtokolok egy ilyet. Mert nagyon szeretem ezt a dizájnt. Sajnos a hátsó spoiler a lámpák fölött hiányzik. Azt nagyon szeretném beszerezni, mert nagyon sokat dob az autó kinézetén. Igazából emelhető a kocsi, szóval semmi vész nincsen. Ez egy 1.4-es GTL felszereltségű karbis benzines Renault, 67 lóerővel, vagyis 49 kW. Kötöttem rá már ezt a kedvezményes Youngtimer biztosítást. Azt hiszem, hogy is jött ki? 26 000 forintra jött ki egy évre, szóval meglehetősen kedvező, főleg úgy, hogy nekem budapesti az állandó lakhelyem. Szóval ez a 26 000 forint környéke, ez teljesen vállalható, így ilyen második hobbi autónak. De most igazából az a tervem, hogy mielőtt így nekiállnánk a dolognak, lehet, hogy kicsit meghajkurásznám kevésbé barátságos terepen. Amúgy van benne egy rádió, ez az egy hangszóró szól itt a lábamnál. Amúgy meglepően szép a beltér, hát kicsit koszos, meg ilyenek. Az én ülésemen van egy kis szakadás, de nagyon jó kis extrák vannak benne, ilyen billenőkapcsolók, ez a ködlámpa, ez a hátsó ablaktörlő, ilyen nagyon viccesen lassan mozog, van hátsó ablakfűtés, van ezzel a tekerővel szabályozzuk a műszerfal világítás erősségét, hát most pont nappal van, de nem látszik, egy kicsit így talán. Nagyon tetszik ez a Renault logó itt a műszerfalon. Jó ez a 80-as évek sztájja, nekem nagyon bejön, nekem nagy kedvencem. Van itt egy hamutartónk, ami kibillen, még kaptunk hozzá ajándék cigicsikket is, megvan az eredeti szivargyújtó, itt is van egy kis billenő, ezt Márk barátomnak szereztem, mert van egy ilyen C-osztálya, itt is van egy tök jó kis tárolónk, és a legjobb, hogy világítás van a kesztyűtartóban, és nézzétek, Tesco Magyarország térkép hajdanából, érd térképe és egyéb szemetek, Renault XC, ez majd lehet, hogy kelleni is fog. És a legjobb, hogy van benne egy óra, ami hibátlanul működik, ilyen folyadékkristályos óra. Ezzel a két gombbal állítod, ha megnyomod, akkor fölfele nyomod az órát, ezzel meg a percet. Legegyszerűbb működésű óra, amit valaha láttam, imádom. Tetőkárpit nagyon stabil, nagyon jól tart, szóval arra is nagyon büszke vagyok. És van itt egy kis tárolónk ilyen egyebeknek. Nagyon jó a váltó, nagyon érzed, hogy igazából teljesen jól érezni, hogy milyen fokozatban vagy. Nem ennyire Citroenes, meg régi Renault-os, mint amennyire számítottam rá. Szóval teljesen jó. És a beltér sincs annyira nagyon-nagyon lepusztulva, szóval nagyjából megvan minden, aminek meg kell lennie a beltérben. És hát szervónk nincs. A parkolás azért egy kis izmot igényel, de én ez már hozzászoktam, ugyanis az első saját kocsim egy Renault Twingo volt, amiben szintén nem volt szervokormány.
Ja, az ülések baromi kényelmesek, nincsenek kiülve, óra szerint 127 000 kilométer van ebben a kocsiban, és hát nyilván ezt nem hisszük el, de szerintem valójában nem lehet annyira sokszor több ennél a 127 000-nél, szóval én ezt egy ilyen 250-300 000-es beltérre tippelném így, így 38 év távlatából. Az ablak, amin ez a kamera van, nem működik a lehúzója, hát tekerős ablak, kurblis, de nem működik a kurbli, és nem lehet teljesen felhúzni, és így ebben a sarokban egy kicsit befúj a levegő, szóval nem zár rendesen, majd a mosásnál óvatosnak kell lennem, ezt majd valahogy meg kéne csinálni. A futóműben szerintem vannak gondok, erre még nyilván rátesz a 13 éves gumi is, de olyan, mintha lenne egy kis széttartása az első keréknek, illetve hát a gátlók sem a legacélosabbak már, de amúgy alapvetően tök jól tart a kocsi. Az első futóművel kell majd valamit kezdeni. Nem tudom, hogy mennyire lehet állítani, az alját az elejénél meg se néztem, megmondom őszintén, csak a hátuljának bújtam alá, egy ilyen polifómot vittem magammal, és hogy a bölcső milyen állapotban van egyáltalán, és amúgy, ahogy néztem, nagyjából csak felületi rozsda van, szóval nem kell attól félni, hogy kiszakad a hátsó futómű menet közben. Szóval, ja, hazafelé végigvigyorogtam, ez tegnap előtt történt, január 3-án hoztam el az autót, Érdről be Budapestre, hát végig vigyor volt az arcomon, és még egész este is, mert mindig egy ilyen régi autóra vágytam, csak hát eddig nem volt lehetőségem rá, illetve elrakni sem tudtam, de most szerencsére minden együtt áll ehhez, hogy ez most összejöhessen. És hát a legfőbb érvem emellett a kocsi mellett az volt, hogy 150 000 forint konkrétan egy jó állapotú 50-es robogó kerül ennyibe. És mondom, ez puszáj elhozni, még hogyha az utcán tárolom, akkor is, szóval, hogy értitek. De szerintem megértitek. És hát itt a bizonyíték, tényleg 150 000 forintért vettem. A kereskedő amúgy nagyon jó fej volt, és látszik rajta az autók iránti szeretet, mert azt mondta nekem, hogy 3 embernek sem adta már oda előttem ezt az autót, mert nem gondolta olyan arcoknak a vevőket, hogy jó helyen lenne náluk az autó, szóval hogy nem akarta, hogy az enyészettél álljon ez az autó, még hogyha nem is top állapotban van, de ja, ezért mégiscsak nem egy átlag Suzuki Swift, hanem valamilyen szinten egy különleges autó, ami már nem fut az utakon. Szóval örömbódottá van, én nagyon boldog vagyok, és hát meglátjuk, hogy mi lesz, de a következő hónapokban erről az autóról is fog szólni a csatorna. Nem tervezem kiköltekezni magam, nem akarok OT szintet, egy olyan szintre akarom hozni ezt az autót, hogy a mindennapokban biztonságos legyen alatt a futómű, gumi, fékek, stb. És egyszerűen csak élvezni akarom, hogy van egy olcsó autóm, ami biztos, hogy többe fog fájni, mint a vételára, ez egyértelmű, de szép lassan majd valahogy összehozom, és egy ilyen hobbi autó szintre teljesen jó lesz felhozni. Első körben egy mosás nagyon kéne ennek az autónak, amit meg is fogunk ejteni, és szerintem már az rengeteget fog dobni a kinézetén, illetve vettem bele gumihótálcákat, szóval ebben a téli időszakban nem fogunk itt latyagban totyogni itt a szövetkárpiton. Ha bárkit ismertek, aki bont Renault vagy Renault 11-ese van, és jobban ért a típushoz, azt megköszönöm, hogyha elirányítjátok hozzám, ugyanis semminek nem néztem utána még, hogy mi mennyibe kerül. Most első körben rendeltem egy Renault 9-es 11-hez íródott szerelési kiskönyvet, és azt tervezem, hogy valamilyen szinten megtanulok szerelni. Szóval, hogyha bármi tippetek van, szóljatok, írjatok Instán, Facebookon, akár itt kommentben, hogy kit zaklathatok, kit kereshetek, vagy szóval, ja, tartsatok velem, szurkoljatok, és találkozunk a következő videóban, ami valószínűleg egy motorteszt lesz. Sziasztok!